3, 2, 1. Here we go! On the road again! Képzeljétek el, újra kirándulunk, úgyhogy tartsatok velünk ebben a kirándulásban. Úgyhogy úgy alakult, hogy újra megyünk egy hétvégi kirándulásra, és hova megyünk? Hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe. Hogy megyünk az Empléni hegységbe, tartsatok velünk, on the road again! De ezzel kezdődik az út. Egy lámpású boxi. És nem is a szélvédőmosással kezdődött ez a túra, hanem a bepakolással, ugyanis most, hogy nem élünk életvitelszerűen boxiba, így egy jó pár holmit vissza kellett pakolnunk, és megmondom őszintén, így gondolkozni kellett, hogy mi az, amire szükségünk lesz, és mi az, amire nem. Úgyhogy megértek mindenkit, hogy mikor elindul, otthon hagy dolgokat, mert biztos, hogy mi is otthon hagytuk, nem? Hát a klímát mindenképp. A klímát is otthon felejtettük, vagyis nem azt. Én mondtam, hogy nem. Az útlevelet, azt biztos. Az útlevelet azt otthon felejtettük, meg azért egy-két dolgot, úgyhogy nem is tudom, listát kell írni, de mikor hova megy az ember kirándulni, úgyhogy nem biztos, hogy mindig egyszerű. Tüzéri vár. A parkolóban 1000 forint a személyautó és 2000 forint a lakóautónak a parkolás. Csak azért, mert hogy most megvettük a jegyet, és 6 órakor még nem lesz naplemente, és olyan fotók szeretnék. Ilyenkorig. Ja. Tehát ameddig a jegy érvényes 24 órára. Akkor szuper. Nagyon kellemes, hűvös idő van itt. Úgyhogy pont jó is, mert azért elég meleg lenne a túrázáshoz, így a nap közepén. Azt mondták, a felső szakasz egy kicsit keményebb lesz, hogy gyerekkel nehezebb volt, majd meglátjuk, hogy hogy alakul. Na, hogy tetszik eddig, Dodó? Eddig nagyon jó, mert laposan jövünk. Egy kicsit arrébb lesz vicces. Ja, ez még az eleje. De nagyon kis kellemes az út. Szépen ki van szélesítve, úgyhogy nincs nagy gond. You told me I'm your anchor, I told you you're my bow. Through the wind and fire we try to hold on. We build this ship together, searching for a home. Na, így szét kellett válnunk, ugyanis kutyusokkal nem lehet bejönni, képzeljétek el, éppen csak fel lehetett jönni a várhoz, körbesétálni, de már ide abszolút nem engedték be őket, még ide se, ahol ilyen kis zöld felület van. Na mindegy, 4500 forint volt a felnőtt belépő, és kaptunk egy ilyen kis térképet hozzá, és körbe lehet nézni a várat. Ezt el is felejtettem megkérdezni, hogy mit mondanak, hogy mennyi idő alatt lehet körbe menni. Úgyhogy most Andris lemaradt a Dodókkal, aztán megcserélünk, és akkor én vagyok az első, aki feljöhet és megnézheti. Na, mit szóltok? Már most innen nagyon szép a kilátás, ugye? És mehetünk tovább a sok-sok lépcsőn. Becsételek egyet. Na, figyelem. Sikerült!
Ezt a belső részt viszont nagyon szépen megcsinálták, itt fel vannak újítva. Látszik mögöttem a torony, és itt úgy látom, hogy van valami, van itt egy virágos kert is. Hát, de mi lehet vajon? Ki tudja mi? De sokan vagytok. És itt lesz a kilátópont, ahonnan le lehet látni a falura. Na, engem ez a csillagláda érdekel, ami itt fent van. Kíváncsi vagyok, mi lehet az a csillagláda. Meg is nézzük gyorsan. Csak vigyázzatok, miközben lépkedtek, mert nagyon sziklás. Interaktív kiállítóterem. Na, ez az, amire kíváncsi vagyok. Na, interaktív kiállítóterem. Itt nincs semmi ebben. Aha, be lehet állni, látjátok? Díszes társaságnak. Meg hallok valami videót is. Lesz itt egy automata is, hogyha az ember nem bírná tovább. Barátsági szerződés következtében már nemzetközi éren is lehet hangoztatni azt, hogy ez mi lehet? Én erre vagyok. azaz az elveszett részének visszaszerzés. Szóval itt, hogy végigjöttem a szobákon, ide jutottam, kinézzétek a füvészkertbe, vagy a virágos kertbe, úgyhogy véget is ért a túra. Megyek le Andrisékhoz. Meg kell hagyni, tényleg elég sok interaktív játékot raktak ide, úgyhogy gyerekekkel is nagyon érdekes, még nekem is érdekes volt. Mielőtt elindultok a várba, mindenképpen egyetek valami finomságot, itt rengeteg gyönyörű és nagyon finom mézes lehet kapni, és utána, hogy legyen energiátok felmászni, mert most így utólag meg kell mondanom, hogy nagyon sok lépcső volt felfelé, úgyhogy kell az energia. Tartsátok be és túrázzatok egy nagyot. És itt találkozhatunk Szigeti Gáborral, a Csudaíz mézes kalács. Csudaíz mézes kalástól, úgyhogy már is mutatom, hogy milyen finomságok vannak, és kapunk egy kis tájékoztatót is. Házi Szilvalekvár Aranymazsa Radarrádióval töltött különlegességünkről vagyunk elhíresülve. Mi is itt az Emplénben élünk, az Emplén lokálpatrióták vagyunk, és nagyon örülünk neki, hogyha minél többen idejöttök kirándulni. Na, rengeteg látnivaló van a csenden, a nyugalmon túl. Itt a Füzéri vár, a Füzéradványi kastély, fantasztikus, a parkja különösen. És nálunk meg nagyon finomakat lehet kóstolgatni. Pálházán van a Magyarország egyik legfinomabb lángosa, úgyhogy itt nagyon sok látnivaló van, és mindenhol második vasárnapján pedig a Mádi Sárga borház étteremnél van egy nagyon jó kis termelői piac, hogyha pont akkor erre jöttök, akkor ott is szeretettel várunk benneteket. Oh, köszönjük. És akkor erről mit kell tudni? Tehát ez mindegyik mézház? Ez a töltött különlegességünk, de a figuráinkról annyit kell tudni, hogy azt pedig csak természetes színezékekkel színezünk. A feleségem grafikus iparművész, menyem cukrász, és tulajdonképpen így készítjük a családi monofaktúránkba Bosván a mézeseket. Akkor Bosván készül. Bosván, igen, igen.
Már is berakom majd a weboldalt is ide, meg megmutatom nektek, hogy valami gyönyörű, nagyon-nagyon szép. Igazi kis szuvenír, vagy kis ajándék, ha erre jártok. Kóstoljátok meg. Nagyon jó illata van, ilyen egészen... Egy Rumos Szilvalekváros töltött mézesünk, igen. Ízes duci hivatalosan a neve, tehát így keressétek. Kell mindenképpen valamit egyetek, mielőtt elindultok, az biztos már. Energia kell hozzá. Nagyon jól néz ki, köszönöm szépen. Most pedig cserélünk, Andrist felküldöm, lehet viszek neki egy kis energiát, hogy fel tudja menni. Remélem nem lesz semmi gond a térdével, és akkor addig pedig én leszek a kutyusokkal. Még több lépcső. Megvárjuk Andrist, addig lejöttünk ide a boxiba, a kicsik isznak egy kicsit, játszanak valamit, meg én is iszok valamit a hűtőből, egy hideg frissítőt. Megérkezett Andris is, hoz nekünk valami finomságot. Sörike. Na milyen volt a vár, hogy tetszett? Ezek tudod, mit csináltak? Összeszedték az összes lépcsőt, ami van a világon, és ide hordták. Nem mondom neked, hogy lépcső van itt, hogy jó. Ugye én mondtam, hogy nagyon sok lépcső volt. Na hát akkor egészségünkre. Egészségünkre. Köszönjük, Dodó. Megnéztük a várat, és most keresünk valami árnyékos parkolót, ahol kinyithatjuk Boxinak az ajtaját, és szabadon lehetnek a kutyusok is. Meg van térerő, mert itt semmi térerő nincs, úgyhogy azt se tudjuk, hol vagyunk, vagy meddig fogunk tudni menni, de elindulunk. Kicsi Prüntyi ki akar menni, pedig hát kint van egész nap mind a kettő. De hát kíváncsiak. Gyere csak vissza, Manócska!